Tegnap már egy short videóban említettem, hogy megjelentek végre valahára a Canon RF Systemre a third party lencsék. Úgyhogy ma erről fogunk beszélni, írjátok meg kommentben, hogy ti melyik lencséket használtok, és hogy eddig milyen lencséket használtatok, vagy azt, hogy szerintetek mi az oka annak, hogy még csak most jöttek ezek ki. Nyilván először mindenkiben fölmerült ez a kérdés, amit mondtam, hogy válaszoljatok meg most a kommentbe, hogy eddig miért nem volt third party lencse az RF Systemre. Nos, ez nem azért volt, mert ezeknek a lencséknek nem lett volna jó az autofókusza, vagy a képminősége, vagy hogy a stabilizátor nem jó bennük. Nem, hanem ez azért nem volt eddig, mert a Canon csak most engedélyezte az RF bajonetre, hogy gyártsanak. Eddig csak ők ketten, tehát senki más, csak a Tamron és a Sigma gyárthat egyelőre az RF bajonetre lencsét. Úgyhogy most meggondolta magát a Canon, ami hát ez eleinte mindenkinek egy jó hír, mert nem kell milliókat költeni egy lencsére, hanem csak félmilliókat. Már lehet tudni, hogy a Sigmától jön egy 18-50 mm f2.8-as fényerőjű objektív, ami hát inkább egy kicsit ilyen kit lencsére hajaz, de sokkal ideálisabb szerintem a 18-45-ösnél, mivel ez f2.8-as, az meg változó fényerejű, bla bla bla. Fontos megjegyezni, hogy ez nem felső kategóriás lencse, és a többi igen. Mivel hogy ez nem az Art szériából van, ez egyelőre inkább egy ilyen tingi-langi lencse hobbistáknak, meg ilyen túrázóknak, akiknek ez érdekes lehet. Egyelőre ezek fontos megjegyezni, hogy csak APS-C-re jönnek ezek a lencsék, tehát csak az R7, R10, R50 és R100, azt hiszem ezek az APS-C gépek az RF Systemben, csak ezekre lesznek jók, vagy hát ugye az R5-re APS-C módba, tehát az APS-C móddal használható kamerákra is föl lehet őket tenni, viszont hát ha van full frame-ed, akkor why? Akkor miért raknád APS-C-re, szóval érted? Na jó, mindegy. A Tamron eleinte csak egy nagy látószögű 11-től 20 mm 2.8-as objektívet hoz, ami egyébként tökéletes lehet az ilyen tájkép fotósoknak, vagy nem tudom, hogy mondják ezt a landscape photographers, másrészt vloggereknek, az nagyon fontos. Ezt, ha RF Systemem lenne, még én is megvenném. A következő dolog, amiért érdemesebb egyébként a Sigma lencséket választani, mint a Canon STM lencséket, vagy STM, az pedig, hogy rendelkeznek weather sealinggel. Tehát óvják a kamera bajonettjének és a lencse bajonettjének, tehát óvják azt a csatlakozást lényegében, és ezt hívják weather sealingnek, még ez a Canon STM lencsékben, vagy STM, nem tudom, azokban nincsen meg. Aztán sokatokban felmerülhet még az a kérdés, hogy miért APS-C lencséket dobott piacra egyenlőre a Sigma, meg hát ugye a Tamron is azt az egyet. Na most én úgy gondolom, hogy mivel eleinte azokat célozták meg, akik ugye fotóznak, és hobbisták, mivel amint említettem, hogy nem Art szériás objektív, például ez a 18-55-ös, hanem egy ilyen midebb, és ezáltal olcsóbb is, ezért inkább a hobbistáknak, akik ugye nagyrészt fotóznak csak, és ezt mind APS-C gépen teszik, mivel nem fognak több százezrekért, meg akár milliós tételben full frame gépet vásárolni, és ezért voltak eleinte ők a célközönség. Aztán nem csak egy ilyen kitszerű lencsét dobott ugye piacra a Sigma, ahogy már tegnap is említettem, hanem jön, még mondom nektek, hogy micsoda. Egy rakás fix objektív és egy széles látószögű, nagyon hasonló, mint a Tamron, csak ez 10-18 mm f2.8-as lencse, úgyhogy ez majdnem ugyanaz szinte, mint a Tamron. Én igazándiból, hogyha a kettő között választotok, vagy szeretnétek ezekből választani, én majd akkor nézném meg, hogyha kijön, tehát már tényleg valaki letesztelte, és a képminőség alapján választanék, meg az alapján, hogy mennyire torzít, vagy ilyesmi. Úgyhogy azzal még egy kicsit érdemes várni. De visszatérve a Sigmára, ugye ők még rakás lencsét dobtak most piacra, ami Prime lencse. Mondom, hogy micsodák, mert van egy pár. Tehát kapunk egy 16 mm-est, egy 23 mm-est, egy 30 és egy 56 mm-es, egy 4-es, 1.4-es rekeszértékű lencsét, ami hát, ezek nagyon csodálatos, kis pici objektívek lesznek, nagyon aranyos, majd jó, az ennyire nem lesznek kicsik, de például 16, 23-as, 30-as az még talán kicsi lesz. A Sigma azt mondta, hogy ő nekik a lencséik, ezt most figyeljetek, mert ezt, amikor olvastam, nekem elállt a szemem, meg a szám is, in-body kromatikus aberráció korrekció, tehát még egyszer mondom, tehát magába az objektívbe szerelt
kromatikus aberráció korrekcióval lesznek szerelve, ami annyit takar, hogy a Lightroom-ban, amikor szerkeszted a fotóidat, nem kell majd kapcsolgatni a lencse korrekción belül a kromatikus aberrációt. Videósoknak sem kell majd letölteni, akik third-party szoftvert használnak, különböző ilyen lencse korrekciókat vagy ilyesmi. És továbbá ezek a lencsék mindegyike stabilizátorra lesz szerelve, és a legfontosabb a killer feature, amiért ezeket megéri majd megvásárolni, hogy ez együtt fog tudni mozogni a kamerába épített szenzor stabilizátorral, ami, na mindegy, az szerintem videósoknak fenomenális. Tehát egy R7-tel ott szerintem nem lesz már nagyon szükség gimbalra, úgyhogy majd meglátjuk. Viszont visszatérve még egy kicsit a fényerőre, igazándiból ugye ezek mind 1.4-es objektív, ami hát tudjuk jó, hogy ez elég jó fényerejű, és ez például ideális lesz szerintem, ahogy én nagyon sok helyen el tudom képzelni street fotografiba, el tudom még sok helyen képzelni egyébként a 16 mm-es például Astróra, még akár a 23-asat is, de főleg a 16-osat, az Astróra szerintem tök jó, mert ugye az Astro fényképezésnek, ezt ide leteszem, tudjak mutogatni, az ugye, tehát viszonylag nagy látószög kell hozzá, és egy jó, tehát egy gyors lencse, ami annyit akar, hogy kis rekeszértékű, és a legtöbb ilyen Astro fénykép egyébként, vagy Astro fotó 16 mm-en készül, legalábbis én, ahogy olvasgattam, úgyhogy az például szerintem tök ideális lesz, az 56 és 30 mm pedig a street fotóhoz szerintem tökéletes, és az 56-os az ugye a portrékra is nagyon jó, meg a 30-as az ilyen párfotózásokhoz, mint tudom én, hogyha barátod felkér, és nem tudom, tehát APS-C-s géped van, hogy hello, menjünk már egyet fotózni, hozom a barátnőmet, vagy bármi, akkor ez szerintem teljesen ideális. Én ezekben a helyzetekben ezeket a lencséket nagyon-nagyon jól el tudom képzelni. Na de, a másik kérdés, ami sok profi full frame fotós fejében is előhozza a gondolatot, hogy de hát igazándiból miért APS-C, és miért nem full frame úgy, hogy az előbbi 3 gyártó összefog. Na most azért, mivel ugye, amint már mondtam, hogy eleinte a célközönsége az a turisták voltak, meg a hobbisták, ez teljes mértékben teljesül, és azért nem álltak még neki a full frame lencséknek, szerintem, meg ahogy én olvastam, mivel a Canon azért tudja, hogy hát azok drágább objektívecskék, meg azt, hogyha abból sokat adunk el, abból nagyobb a bevétel, és ezt még ő szeretné tehát egy kicsit ilyen selfish módra ezeket még ők szeretnék kezelni, úgyhogy ezért nem adtak ki egyenlőre Tamron és Sigma full frame lencséket. Mára ennyi. Ez kicsit tömör volt és hosszú, úgyhogy írjátok meg, hogy ti melyik lencséket választanátok, mit gondoltok, mi lesz a következő nagy dobás, mire használnátok a lencséket, és hogyha kihagytam valamit, természetesen azt is írjátok meg. És hát most itt azt hiszitek, hogy itt süt a nap, de nem, csak ki van égve a háttér, mert annyira jól nem tudtam beállítani most a kamerát. De hogyha rossz is az idő, akkor is menjetek fotózni, mert hát az eső az nem akadály, nem vagyunk cukorból, gyerekek. Következő videómban találkozunk, addig fotózatok sokat, szevasztok!